Bence! Sziasztok! És mondtunk nektek, nagyon sok videó lesz. Nem akarsz tudni? Na, de. Féltőletek még egy kicsit izgul. Nem, dehogy. Mondtuk, hogy Olaszországban ugye sok videó lesz. És megpróbálunk sok videót csinálni. Ha van szabad időnk. Igen, videó van gyerekek, úgyhogy ezt tessék megnézni. Szoba. Ez a szobánk. Igen. Ott egy kis Így terasz, ennyi, nagyon de- pici terasz. Borzalmas. Tehát ekkora terasz. De nem is az a itt nincs semmi. Nincs semmi. Narnia. Nem. Az van, hogy egy ekkora szoba kb. Olyanra jó, már nyomtam az arcomba a kamerát, ez a szoba pont jó arra, hogy mi itt megéljünk. Tehát nem úgy megéljünk, hanem hogy szállásnak kimegyünk a partra, kb. Egész nap ott vagyunk, vagy elmegyünk vízi vidámparkba, tehát... Holnap megyünk, ha jó az idő. És ott lesz idő, akkor, ha lesz idő. Igen. És Csak ez nem olyan telefon, hogy ilyen vizes. igen, ez nem GoPro, de majd egyszer fogok olyat kérni. Na minden most. Igen. És na mindegy, lesz nagyon sok videó, igen mondtam, és akkor megmutatom nektek gyerekek, hogy mi van itt kint. Tehát ez itt a kicsi, és ott a tenger gyerekek, ott a tenger, ott a tenger. Látszik? Látszik? Remélem látszik. Nagyon jó, mi? És olyan sós illat van gyerekek, hogy ezt nem hiszitek el. És olyan. Azt a rohadt. És egy picit lesz a videó is, ahogy mondtuk. Lesz este is. Ezt is, amikor megyünk balizni. Tehát igen, ennyi. Istenem, én félek, hallod? Ez nem kis távolság. Telefonomat itt lejtem. Akkor Szívó. nem lesz most ez a videó. Hát akkor nem lesz videó. De mi hogy felkerül, ott lesz. Na hát egyelőre ennyi. És most már csak este fogunk találkozni. Addig is. Nem, még Én ezt. Bence voltam. Én nem volt. Császtok. Várjál, legyen olyan, hogy így, te csináld így. Igen. Én meg így. És így. És így. És így fogunk elköszönni. Na? Na kezdjen. Így? Így? Sziasztok!